Sziasztok, itt a Kicsinek című számból egy kis részlet. Remélem, hogy tetszeni fog, hallgassátok meg. Tell me that I need to take these drugs to numb the pain. It days like this, I just wish that I could write my history. But I must live with my mistakes. Mit mondhatnék róla, te vagy minden nap az eszembe? Te vagy az a lány, aki miatt pakolok az ütemre. Tereken kilépünk, mindenki csak bámul. Te vagy az, aki a legtöbbet tud a világomról, legszebb vagy, mindenki csak boldogá teszel. Ha elmennék, akkor is szorítanád a kezem. A legszerencsésebb vagy, aki mindenki csak megért. Aki téged nem ismer, az még csúlyig hozzá nem ért. Neked én, nekem te, csodálatos páros, akármerre mentünk volunk, de szét a város. Odatlan bármit, ezen nézve nem káros. Örökké együtt, tudjuk mi ez már most. Az életem mi váltál, te vagy minden álmom. Te maradsz mindig a párom. Nem vagyok szokvásos, mert csillagokat elmozom, de megígérem, védikem, és szívek csak, ha nem fogom. Ja, éjjel, hétvégén jön.